Sziasztok srácok, én Doni Doki vagyok, és ebben a mai videóban hát szakad az eső. Jó, nem szakad, esik, maradjunk egyébben, hogy esik az eső. Úgy gondoltam, hogy most megint elkezdek egy YouTube csatornát, és vlogolások lesznek, nem érdekli ki mit mond már. Ha nem tetszik nekik, akkor ne nézzék, ilyen kurva egyszerű. Úgyhogy én megint elkezdem a videózást, mint régen. Most, hogy megyünk fotózni, mert ugye új telefonom lett, nem tudom, látszik-e jobb a képminőség, meg úgy minden. Erről majd szerintem még lesz külön videók lesznek. Sajnos a Nejeguntomat elviszítettem, de erről is beszélek. A lényeg az, hogy most el kéne érni egy villamost, vagy egy buszt. Nem akarok gyalogolni. A lényeg, ennyi. Nem tudom, iratkozzatok föl, lájkoljátok a videót, szopjátok ki a fasz. Na jó, nem, viccelek. Nagyjából ennyi. Próbáltam valamelyik képeket csinálni, csak hát nem lett a legjobb. Még vissza kell, most nagyon szoktam, ezért megyek most fotózni, meg szerintem egész hétvégén is azt fogok csinálni, meg fotázni is. Mondjuk ilyen esőben néz, hogy ilyen időben. Hogy esik így az eső. Most nem tudom, miért álltam így. A lényeg az, hogy nem tudom, miért esik az eső, és tudom, úgy érzek ki, mint egy tekebábú. Nem baj. Csak acok, itt vagyok a villamos megállóban, de nem jött, hogy nincs itt villamos. Nézzétek! Ja, nincs villamos. Jaj! Erre majdnem belementem. Gyert! Hideg. Miért nyúltam bele, bazd? Jó, kicsit csak hülye vagyok, nem kicsit nagyobb. Mikor jön villamos? 10 perc. Ami azt hitt, hogy mindjárt megérkezik. Utána elindul. És most itt fogok állni így az esőbe így. Jó, nem. Hát biztos, hogy itt fogok állni. Most kacok. Készítettem pár videót. Egy aljózatosról. A lényeg az, hogy csináltam pár videót, most eljött itt egy 170-es, vagy egy 110-es, nem tudom, egy menbusz, és egy 5-ös. Azokról most csináltam videót, és nagyjából ennyi. A lényeg az, hogy semmi. Még mindig a villamos várom. Ami nincs itt. Sziasztok guys, most szálltam le. Nem arról a villamosról, ami most megy el, az ott. Most szálltam le, itt vagyunk Újpest, Ákosholtól Újpest vasútállomásnál. Ja. Úgy ennyi. Most fotózgatok, most tettem ki 2 videót TikTokra. TikTok nem, Doni Doki Spotter. 2 elvel. Ja. Most pont jön be egy 5-ös buszot. Nem látszik. Valahol ott megadtam. Ja. Úgyhogy ennyi. Szerelek. Az a helyzet, hogy ott van egy busz, meg még. Csak hát én még nem akarom lefotózni. De van, mindjárt lefotózom. Ugye? Egyelőre akartam mondani. Még mindig esik. Még gatyarotty. Most azok lekaptam a 2. Szóval lekaptam a 2 buszt. Közben most ment el egy kis. A vonat. Tudjátok, a videós. Még? Most gondolom valaki. Nézzünk egy kis. Vannak ilyen emberek a bolygón, hogy tesó, így megy az utca most. Hát most föl tudom venni videóra. Figyelj, itt van a kezem, látjátok, figyeljétek. Mutatom, figyeld. Nézzünk egy kist! És mindennek tovább most. Vannak ilyen emberek, szerintetek is úgy őszintén. Nagyon illegálisan átjöttem. Megyek a sítre, guys. Vége. Elkaptak. Sajnálom, lebuktam. Elég jókor jöttem ide már. Látjátok azt a 2 fintot a háttérbe? Az ott egy kis. Kis, mint a youtuber, de az egy faszopó. A lényeg az, hogy ott a vonatom. Ami szerintem hétvégén megyek Zugló. Ilyen teljesen, nem tudom, akartok erre a videót?
És a harmadik vágára vonat indul. Az egyes vágányon vagyok direkt, hogy ne belém kössenek, hogy nézzétek, hogy várjátok így, mutatom. A szemembe esik az eső, ez nem volt jó. Na, egy pillanat. És gyerekek, ebben a 10 másodpercen ment el a kis, úgyhogy most megyek, tátrázok egy kicsit. Volt most egy vonat, most megyünk egy 14-essel tátrázok. Igen, vannak jó terveim. Ezeket a videókat most 2 vagy 3-at kiraktam. Mert nézzétek meg a TikTokon, megint elmondom, Donid a kis Potter. Még nincs háttérképem, de szerintem lesz. És egy tátra lesz a háttérképem. Amúgy azokat szeretem. Amíg nincs értelmesért ritkább, mondjuk tudom én V63-056-os gigantom, addig szerintem egy tátra teljesen megteszik. Szóképpen most indulok a megállóba, ami ott van. És amúgy itt van az a kiálló fasz, amit mondtam. Ez az. Ezt mondtam. Látjátok? Mert így. Ezt szerintem gyönyörű volt. Most megyek a megállóba, és akkor megyünk a 14-essel. Nem tudom. Az otthonom irányába. Most itt az előbb nem ment egy Trax. Mikor felszállom a villamosra egy EC, azaz, hogy Eurocity, aki nem értené. Úgyhogy örülök, nagyon happy vagyok. De nyugodjatok meg, nem csak ilyen vonatos blogok lesznek a YouTube csatornán. Például, hogyha holnap nem fog esni az eső, mint most, akkor tervezek focis alatt. Gyerekek, jön a villamosom. Így kacok itt a villamosom. Nem tudom, látszik. Ott jön. És kacok, most vagyok a 104-es ház. Már kitaláltam, hogy szeretnék busszal hazamenni. Úgyis van nálam bérletem. Van nálam bérlet. Itt van a telefontokomban. Így másik oda. A lényeg az, hogy... Jaj! Ebből majdnem beleléptem. Szóval a lényeg az, hogy most megyek haza, mert meguntam. Ott megvágom a videót, és szerintem ma még ki fog kerülni, de lehet, hogy nem. Na mindegy. Még kiköszönni nem fogok. Hogy azt így csak most kicsit mesélek, ugye már mondtam, hogy majd mesélek kicsit később az új telefonról. Mi történt a régivel, hogyha csak így eltűntem, és a többi, amíg nem érek a buszhoz. Amiatt tűntem el, úgyis nagyon sokan elkezdek pisztani, hogy milyen szar videókat rakok ki, és mondom, jó, akkor abba hagyom. Szeretem, hogy nem, mert én ezt szeretem csinálni, akinek nem tetszik, akkor ne nézze. Ha csak azért nézze meg, hogy fikázzon, akkor ne nézze. Ilyen rohadt egyszerű. És hogyha megnézi, és akkor is fikázzon, innentől nem fog ez érdekelni. Azt csinálom, amit szeretek. És még azért is mondom, hogy akkor elegem lett, és a telefonom elkezdett nagyon haldokolni, egyre többször nem kapcsolt be, a képek nem voltak a jók, amiket csináltam vele, ilyen vonatos képek, és hát akkor hát utána egy fél év, sőt majdnem egy évig mondom, jó, akkor nem fogok innentől csinálni semmit, mert én ezt meguntam, így majdnem, hogy ezt mondtam, de nem. Látjátok, hogy körülbelül, hát igen, kb. Egy fél év múlva, vagy utána most újra itt vagyok. Látjátok, élek a tudok. Úgyhogy annak emlékszik, hogy itt mit fotóztam, de az egy igazi király, egy Benga király. Na jó, de igazi Benga királyok vagytok, kacok. És Brawl Stars-a a kapcsolatban, de ez úgy történt, hogy Dominik játszik a játékkal folyamatosan, és egy egyszer kíváncsiságból megnézem az e-mail címet, egy BTHE, és egy valamilyen számsorra, de sajnos nem emlékszem, ilyen akkunt feltörte a Brawl Stars akkuntomat, vagy egy e-mail cím. Szóval ez az e-mail cím feltörte az akkuntomat. Én rájöttem már 3-szor vagy 2-szer is, választ sajnos még nem kaptam, de reménykedek, így szorítok, hogy kapjak. Csurizok. Mert hogyha kapok választ, és tényleg visszaadja az akkuntomat, akkor nem veszem el a 41 000 kupás akkuntomat, ami azért elég nagy dolog számomra. Lehet, hogy ez valakit nem érdekel, meg már nem nagy tud, de nekem nagyon nagy tud. Úgyhogy remélem, hogy vissza fogom tudni szerezni az akkuntomat. Ja.
És egyelőre ennyit akartam mondani. Majd ha még valami eszembe jut, akkor szó. De kezd elállni az eső is. Nem tudom, mennyire látszik. Hát nem látszik. A lényeg az, hogy kezd elállni az eső. Ja, holnap tervezek nagyon sok mindent csinálni. Az egy hétvégén. Például akarok menni zuglóba. Zuglóba biztos, hogy fogok menni. Az 100. Focit videót akarok holnap csinálni. Csak hogy sportos videó. Nem, hogy valahogy megoldjuk, de lesznek videók, meg. Például ezt szerintem, ugye azt mondtam, hogy lehet, hogy kirakom, lehet, hogy nem. De ma vagy holnap tuti kiről a focis, azt lehet, hogy már holnap ki fog kerülni. Én nem vagyok jó focista. Mindenki tudja. Majd talán egyszer megtanulok focizni. Vagy nem. De én reménykedem, guys. És amúgy itt vagyunk az újpesti víztoronynál. Úgyhogy ja. Majd mikor leszállok a buszról, talán. Azt a pótlás figyeljétek! 196-oson! Volvo! Azt a kurva milyen pótlás! Lol! Ott van 196. És az FLR 703-as busz. Azt a rohadt! Ez mekkora pótlás már? Azt a kurva! Ugye erre sem számít. Egyszer csak úgy jön egy pótlás. Ez nagyon durva. Természetesen elfelejtettem kiköszönni, úgyhogy ez a videó ennyi lesz volna. Ha tetszett, like és iratkozzatok fel. Könyv videóban találkozunk, addig is legyetek jó. Sziasztok!